Szép jó hajnalt mindenkinek. Torin vagyok. Ez pedig a Wizard of Legend folytatása. Egyúttal bujék mindenkinek. Oké. Oké. Legyen ez a kombó. Mar kombó. Remek. Oké. Egy apróság kiírtva, vagy nem is apróság. Hát ezzel segítve vagyok. Oké, hát ez nagy program, akkor az egyik irány az semmi. Oké. Eddig minden. Oh, hello.
Na, hát hogy lehet egy nem túl nagy hibával elbukni fél HP-nkat? Szereztünk egy extra lapot, az mondjuk hasznos, ha nem felejtem el. Hogy egyáltalán van. Oké. Oké, nem tudom, hogy ez jelent is valamit. Ezért tudok egy gyógyitalt, ami kell egyszerűen, ha akarom, ha nem. Oké. Valahol egyszerű volt, valahol reménytelenül nehéz. Hát meglátjuk. Úgyis a boss az, ami a akadály, ami egyszerűen nem egy szinten van a többi kihívással.
Hé! Oké. Oké. Mi van, ha nem? Mi van, ha nem adunk el? Bár lehet, hogy hasznos. Meglátjuk, hogy ez jobb, mint a standard. Vagy sem. Oké. Ohoho. Nem rossz. Ezt nem mondhatom. Ez a villám. Szóval jó-e, azt még nem tudom. Oké.
vicces. Amikor úgy mindent kidobunk, akkor úgy egész sok minden történik. Anélkül, hogy küzdeni kéne érte. Oké. És hol a lejárat, hol a kijárat? Hát csak a negyedik irány lehet, mert erre is bejártunk mindent. Ja. Nem mondta, hogy ide akarok jönni. Oké. 100-ból semmi. Oké, itt esetleg ez a kijárat sehova. No, hát a gond az, hogy továbbra is a boss. Ötletem sincs, hogy hogyan. Mondjuk lehet, hogy ez elég. Hú. Hú. Ta-da. Szép soszti. Wow. És kaptunk egy új árkánát, de ez jó, ez tetszik, ez az árkána. No. Hát akkor ez a villám, ez segített. Brutális sebzést tud leadni. Lehetőleg nem akarok ugrálni.
Majd. Végképp nincs más. Jó, ez... Jó. Hát ez sajnos nem volt teljesen váratlan. De kaptunk elvileg egy új képességet. Most meg 2 villám van, az sose jó, de ez mind a 2 jobb, mint a többit, amennyire meg tudom. Oké. És átállunk akkor villámra. Az se rossz egyébként, hogy egymást támadják. Na hát, meglátjuk. Fussunk még egyet. Na, ezúttal föl. Hopp, nem ezt akartam. Na hát, ezek a földugrálók nem annyira viccesek.
Hol tartok most? Nem leszek olyan jó. Bőven bukok HP-kat. Oké, az mindig működik, hogyha ledobjuk az ellenfelet. És mindig vicces. Oké. Ez a vagy mindig csak a... Mindig csak a... hogy hívják rá? Marad opcióm a gyógyítalra. Most valószínűleg meg fogok halni. Ja. Ez várható volt sajnos. Na hát, folytatjuk legközelebb.